Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a matematikai Nobel-díj hiányának titkairól fogunk beszélni. Miért nem díjazza a világ leghíresebb elismerése a legősibb tudományt? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk Roman szekcióban. Miért kavarja fel a kedélyeket a matematikai Nobel-díj hiánya? Van valami furcsa abban, ha egy világklasszis elismerés épp a matematika felett siklik el. Az emberiség egyik legalapvetőbb és legősibb tudományáról beszélünk, aminek gyökerei az ókori Babilon agyagtábláitól a középkori arab csillagászokon át a modern kvantumfizikáig mindenbe beleszövődtek. És mégis, amikor Alfred Nobel végrendeletében létrehozta az évszázadok legtekintélyesebb tudományos díját, valami hiányzott a felsorolásból. Ott volt a fizika, a kémia, az orvostudomány, az irodalom, és kicsit kakuktojásként a béke. De matematika? Sehol. Ez olyan, mintha egy sportgálán elfelejtenék a focit. Nem csoda, hogy évtizedek óta tartja magát egy különös szóbeszéd, miszerint a matematika azért maradt ki, mert Alfred Nobel féltékeny volt. Egy híres svéd matematikus, bizonyos Gösta Mittag Leffler állítólag elcsábította a feleségét, Nobel pedig bosszúból kihagyta a matematikát a díjazott tudományok közül. Ez a történet túl jónak tűnik ahhoz, hogy ne terjedjen. Romantika, árulás, tudomány és revansz egy csomagban. Egy olyan legenda, amit még azok is továbbadnak, akik egyébként a szorzótáblát is csak nyögvenyelve vették át az iskolában. De van egy apró probléma. Alfred Nobelnek sosem volt felesége. Sőt, a legkomolyabb kapcsolatait is levelekből ismerjük, és azok alapján egyáltalán nem a bosszúálló, féltékeny karakterképe rajzolódik ki. Akkor hát miért nincs matematikai Nobel-díj? Vajon csak pletyikákból áll a magyarázat, vagy van ennél mélyebb, valódi oka is? A válasz nem egyszerű, de annál érdekesebb. A legenda mögött ugyanis nem csak egy románc utáni bosszú helyezkedik el, hanem a 19. század gondolkodásmódja, a tudományos díjak fejlődés története és Nobel saját világlátása is. Ez az egész történet valójában nem csak a matematikáról szól, hanem arról is, hogyan keveredik az emberi érzelem a tudományos döntésekkel, és hogy miként alakulnak ki azok a mítoszok, amelyek hosszú ideig elfedik a valóságot. Szóval, vedd elő a kíváncsiságod, mert most nem csak egy tudománytörténeti rejtély nyomába eredünk, hanem azt is megtanuljuk, hogyan lehet különbséget tenni a csillogó szóbeszéd és a megbízható történelmi tények között. És hidd el, ez nem csak a matematikában lesz hasznodra. Tényleg a szerelem sodorta el a matematika Nobel-díját. A történet, amit annyiszor hallottunk, annyira filmszerű, hogy már el is hisszük. Alfred Nobel, a dinamit atya, mélyen szerelmes volt, de egy hűtlen nő miatt megtört a szíve, és mivel az állítólagos vetélytársa történetesen matematikus volt, hát jól kitolt vele. Kihagyta a matematikát a Nobel-díjak közül. Hát nem olyan ez, mint egy kosztümös dráma forgatókönyve. Az ilyen sztorikra harap az emberi agy, mert romantikus, személyes és könnyen megjegyezhető. Csak hát, történelmileg pontatlan. Kezdjük a legkézenfekvőbbel. Nobel soha életében nem nősült meg. Igen, jól olvastad. Az a feleség, akit Mittag Leffler, a retteget svéd matematikus állítólag elcsábított, nem létezett. Nobelnek valóban voltak kapcsolatai, 3 is, de egyik sem torkollott házasságba. Az első hölgy, Alexandra, visszautasította Nobel házassági ajánlatát még fiatal korában. Nem is tudunk róla sokat, a hölgy kiléte sem teljesen tisztázott. A második, Berta Kinsky, titkárnőként dolgozott Nobelnél, később azonban visszatért egy korábbi szerelméhez, és hozzáment feleségül. De itt jön a csavar. Berta és Nobel barátok maradtak, sőt, Berta később megkapta a béke Nobel-díjat az emberiségért végzett munkájáért. Hát ez nem tűnik egy haragtartó, féltékeny, bosszúálló viselkedésének, nem igaz? A harmadik kapcsolat volt talán a legszorosabb. Sophie Hess, egy fiatal osztrák hölgy, akivel Nobel 18 évig levelezett és együtt élt, de még vele sem házasodtak össze. Bár a levelekben gyakran nevezte Madame Sophie Nobelnek, ez csupán afféle játékos megszólítás volt. Házasság nélkül pedig nem nagyon lehet szó megcsalásról sem, legalábbis jogilag biztosan nem. Na és mi a helyzet a másik főszereplővel, Gösta Mittag Lefflerrel? Ő valóban híres svéd matematikus volt, akinek neve sokszor felmerül a legendában. A szóbeszéd szerint Nobel és Mittag Leffler valamilyen konfliktusba kerültek, és Nobel emiatt csökkentette a Stockholmi Egyetem támogatását a végrendeletében, ahol Mittag Leffler is tevékenykedett.
Ez alapján feltételezték, hogy személyes ellentét áll a háttérben. Csak hogy nincs rá bizonyíték, hogy ők ketten valaha is találkoztak. Sem levél, sem napló, sem tanúvallomás nem utal arra, hogy bármilyen kapcsolat lett volna közöttük, se baráti, se ellenséges. Nobel évente egyszer látogatott vissza Svédországba, általában az édesanyja születésnapjára. Mittag Leffler ekkoriban még fiatal egyetemista volt, később pedig hosszú ideig külföldön élt. Ha Nobel valakivel konfliktusba került volna, arról azért maradt volna valami nyoma, de itt semmi. Zero. Nulla. Pont, mint egy egyenlet jobb oldalán. És végül a végrendelet módosítása sem kizárólag a Stockholmi Egyetem ellen irányult. Nobel több tudományos intézmény támogatását is csökkentette az évek során, hogy egyre nagyobb összeget tudjon a díjakra fordítani. Ez pénzügyi stratégia volt, nem személyes bosszú. Szóval mit kapunk, ha összerakjuk a tényeket? Egy gyönyörűen felépített legenda, amit semmilyen történelmi bizonyíték nem támaszt alá. Ez az egész olyan, mint egy jól hangzó, de hibás képlet, látványos, de nem igaz. És ez egy fontos tanulság a tudományos gondolkodás szempontjából is, a jó sztori nem mindig jó válasz. Néha a valóság kevésbé drámai, de sokkal tanulságosabb. És ha igazán kíváncsiak vagyunk, nem elég beérni a szóbeszéddel, bele kell ásni magunkat a részletekbe, mint egy igazi matematikus. Ki volt Alfred Nobel, és mit tudhatunk a személyiségéről? Ahhoz, hogy megértsük, miért döntött Alfred Nobel úgy, ahogy először magát az embert kell megértenünk. Nem elég azt tudni róla, hogy feltalálta a dinamitot. Az igazi kérdés inkább az, milyen világképpel, értékrenddel és érdeklődéssel rendelkezett, ez egyébként rendkívül összetett személyiség. Nobel 1833-ban született Stockholm városában, Svédországban. Apja, Immanuel Nobel mérnök és feltaláló volt, aki katonai robbanóanyagokkal és haditechnikával kísérletezett. Nem is csoda, hogy a kis Alfred már gyerekkorától fogva találmányok között nőtt fel. A család hamarosan Oroszországba költözött, ahol Nobel kiváló oktatásban részesült. Folyékonyan beszélt 5 nyelvet, és már tinédzserként vegyészmérnökök és fizikusok között mozgott otthonosan. Zseni volt? Abszolút. De nem az a magamutogató, harsány zseni. Sokkal inkább egy melankolikus, visszahúzódó, mélyen gondolkodó típus. És épp ez a visszafogottság mutatkozik meg abban is, ahogy a díjairól gondolkodott. Nobel nem a rivaldafényes elméleti hírnevet kereste, hanem a gyakorlati hasznot. Egyszerűen fogalmazva, azt szerette, ha valami működik. A robbanóanyagok, amiken dolgozott, például a dinamit vagy a robbanó zselatin, alapjaiban változtatták meg az ipart, a bányászatot, sőt az infrastruktúrát is. Nobel ebben látta az értelmet. A tudomány akkor jó, ha segít építeni, formálni, jobbá tenni a világot. Ez a gondolkodásmód nagyon sokat elárul arról, miért pont a fizika, kémia, orvostudomány, irodalom és béke kapott helyet a végrendeletében. Ezek mind olyan területek, amelyek legalábbis Nobel szemében közvetlenül hozzájárulnak az emberiség fejlődéséhez. A fizika és kémia kézzelfogható találmányokat, az orvostudomány egészséget, az irodalom erkölcsi és intellektuális fejlődést, a béke pedig, nos, az emberiesség jövőjét jelentette. És a matematika? Nos, Nobel nem különösebben foglalkozott vele. Nem gyűlölte, nem vetette meg, egyszerűen csak nem érdekelte. Azt látta benne, amit a legtöbb laikus ma is lát, egy absztrakt, bonyolult világot, amely ritkán vezet közvetlen gyakorlati megoldásokhoz. Akkoriban például még nem volt nyilvánvaló, hogy a számelméletből egyszer kvantumszámítógépek és titkosítási algoritmusok nőnek ki. Tegyük fel a kérdést egy másik módon. Ha te egy hatalmas vagyont hagynál az utókorra, és eldönthetnéd, mire költsék el, olyan dolgokat támogatnál, amiket szeretsz, és amikben hiszel. Hát persze. Nobel sem tett másképp. Nem az motiválta, hogy minden tudományágnak jusson egy díj, hanem hogy az ő szellemiségéhez legközelebb állók kapjanak lehetőséget a kiteljesedésre. Ez nem igazságtalanság, ez személyes döntés. És még egy fontos mozzanat. Nobel rendkívül bizalmatlan volt az intézményesült tudománnyal szemben. Bár maga is tudós volt, nem volt az a társasági típus, aki akadémiák dísztagjaként fogadta a tapsvihart. Inkább magányosan dolgozott, és a döntéseiben is ezt a függetlenséget képviselte. Ezért is lehet, hogy nem konzultált tudós körökkel arról, mi kerüljön a díjak listájára, hanem saját értékítélete alapján döntött. Így válik világossá, hogy a matematika hiánya nem valamilyen kirekesztés,
hanem egyszerűen Nobel saját érdeklődési körének tükröződése. Ahogy egy zenész sem alapít díjat az atomfizikának, vagy egy biológus nem feltétlenül a költészetet fogja támogatni, Nobel is azt a világot jutalmazta, amelyet ismert, értett és szeretett. Miért nem fért bele a matematika Nobel víziójába? Amikor Alfred Nobel papírra vetette végrendeletét, nem pusztán tudományos kategóriákat sorolt fel. Ő egy világképet hagyott ránk. Egy üzenetet arról, hogy mi az, amit érdemes támogatni. Ez a gondolat pedig, bármennyire is szokatlan lehet ma, nem tartalmazta a matematikát. De vajon miért? Miért maradt ki épp az a tudomány, amely nélkül a többi is csak félkarú óriás lenne? A válasz kulcsa Nobel gyakorlatiasságában rejlik. Ő ugyanis nem az elvont szépséget kereste a tudományban, hanem az azonnal hasznosítható megoldásokat. Nobel nem egy könyvtárban álmodozó elméleti tudós volt, hanem egy vállalkozó, egy ipari innovátor, aki a dinamit és a robbanó zselatin révén formálta át Európa bányászati és építőipari szektorát. Számára egy tudomány akkor volt értelmes, ha látható eredményeket hozott, ha hidakat lehetett építeni általa, ha életeket mentett, vagy ha képes volt békét hozni egy háborús világban. És a 19. században a matematika egészen más képet mutatott, mint ma. Bár már ekkor is zajlottak fontos fejlesztések, mint például az analízis, a halmazelmélet vagy a nem euklideszi geometriák megjelenése, ezek akkor még túlságosan elvontnak, sőt gyakran haszontalannak tűntek a laikusok számára. Nobel számára a matematika nem volt más, mint egy számolósdi a fizikusok és mérnökök keze alatt, egy eszköz, nem cél. Ma már persze tudjuk, hogy a matematika nélkül nincs modern fizika, nincs kódolás, nincs mesterséges intelligencia, de ezek az összefüggések Nobel korában még láthatatlanok voltak. Olyan ez, mint amikor egy kertész nem díjazza a talajt, mert csak a virágot látja, pedig a növények gyökerei ott élnek. De a kertész nem a gyökerekért jár tapsot, hanem a rózsáért. Nobel ilyen kertész volt. És itt érdemes megjegyezni valami nagyon fontosat. Nobel döntése nem volt tudományellenes. Ő nem a matematika ellen foglalt állást, csupán nem tartotta elég kézzelfoghatónak ahhoz, hogy díjazza. Ha ma élne, talán egészen másképp gondolkodna. Lehet, hogy elismerné a kvantumelmélet vagy az algoritmus elmélet erejét. De a saját korában, saját horizontjával nézve őszintén úgy érezte, vannak olyan tudományok, amelyek közvetlenebbül szolgálják az emberiséget. És itt újra érdemes párhuzamot vonni a béke vagy irodalmi Nobel-díjjal. Ezek is szokatlan döntéseknek tűnhettek. Mit keres egy költő vagy egy aktivista ugyanabban a sorban, mint egy fizikus vagy orvos? De Nobel szemében az irodalom értelmi táplálék, a béke pedig erkölcsi szükséglet volt. Az emberiség nem csak technológiára, hanem iránytűre is vágyik. A matematika viszont legalábbis akkor nem illett bele ebbe az univerzumba. Az igazság tehát nem az, hogy Nobel lenézte volna a matematikát, hanem az, hogy nem látta benne azt a fajta azonnali társadalmi hasznot, amit a díjazásával szeretett volna ösztönözni. És bár ma már tudjuk, hogy a matematika a tudomány motorháztető alatti vezérmű tengelye, Nobel számára ez akkor még csupán egy halk belső mechanika volt. Fontos, de nem elég hangos ahhoz, hogy reflektorfénybe kerüljön. Így hát nem haragból, nem sértettségből, nem bosszúból maradt ki a matematika, hanem egy olyan ember világlátása miatt, aki abban hitt, hogy a tudomány legnagyobb értéke az, amit a világ a saját bőrén érez meg belőle. Volt már díj, ami megelőzte a Nobel-díjat a matematikában. A legtöbb ember úgy gondolja, hogy a Nobel-díj a tudományos elismerések csúcsa, és sok szempontból ez igaz is. De kevesen tudják, hogy amikor Alfred Nobel a végrendeletét írta 1895-ben, a matematika terén már létezett egy jelentős díj. És nem is akárki, hanem épp a legendákban szereplő Gösta Mittag Leffler volt az, aki közvetlenül szerepet játszott ennek a díjnak a létrejöttében. Itt érkezünk el a történet egyik legérdekesebb, de legkevésbé ismert fejezetéhez. A Svéd Királyi Tudományos Akadémia, amely a Nobel-díjak sorsáról ma is dönt, már a 19. század végén rendelkezett egy matematikai díjjal, amelyet Mittag Leffler kezdeményezett. A történet szerint ő maga győzte meg a svéd uralkodót, második Oszkár királyt,
hogy támogassa egy új tudományos elismerés létrehozását, amely a legkiemelkedőbb európai matematikusokat díjazza. Na most álljunk meg egy pillanatra, és képzeljük el a szituációt Alfred Nobel szemszögéből. Ő egyértelműen világra szóló díjat akart létrehozni, valamit, ami nem csak tudományos, hanem morális és globális presztízst is jelent. És közben ott van egy már létező matematikai díj, amit nem ő alapított, nem ő felügyel, ráadásul egy olyan emberhez kötődik, akivel, még ha nem is haragudott rá, de semmilyen személyes kapcsolatban nem állt. Nem nehéz elképzelni, hogy Nobel nem akart rivalizálni ezzel az elismeréssel. Inkább olyan területeket választott, ahol saját értékrendje és hatása maradéktalanul érvényesülhetett. És itt nem arról van szó, hogy Mittag Leffler kitúrta volna a matematikát a Nobel-díjak közül. Ez túl leegyszerűsítő gondolat lenne. Sokkal inkább úgy tűnik, hogy Nobel egyszerűen nem akarta megduplázni a díjazást egy olyan tudományágban, amelyet más már korábban elismert formában felkarolt. Ez racionális döntés volt. Ha egy terület már gondozva van, akkor inkább koncentráljunk azokra, ahol még nincs efféle ösztönző rendszer. Ez nem visszautasítás volt, hanem stratégia. Ez a logika ma is érvényes. Ha például ma alapítanál egy nemzetközi díjat, valószínűleg nem a fizikát céloznád meg, hiszen már ott van a Nobel-díj, a Kavli-díj, a Breakthrough-díj és még sok más. Sokkal vonzóbb lenne mondjuk klímakutatást, mesterséges intelligenciát vagy neuroetikai kérdéseket díjazni, olyan területeket, ahol az elismerés még nincs ilyen szinten intézményesítve. Nobel is valami hasonlót csinált, csak ő 100 évvel korábban. Azt is fontos látni, hogy Mittag Leffler nem valami sötét háttérhatalomként tűnik fel ebben a történetben. Éppen ellenkezőleg, ő volt a svéd matematika egyik legnagyobb mecénása, aki rengeteget tett azért, hogy Skandinávia is bekapcsolódjon a nemzetközi tudományos vérkeringésbe. Ha Nobel és ő valóban találkoztak volna, könnyen lehet, hogy tisztelték volna egymást, csak hát az életük egyszerűen más irányt vett. Így tehát nem csak a gyakorlatiasság hiánya, hanem egy már működő matematikai elismerés létezése is magyarázza, miért maradt ki a matematika a Nobel-díjak közül. Nobel nem a semmibe hagyta a matematikusokat, csupán úgy döntött, hogy más terepen hagy mély nyomot maga után. Ez persze utólag nézve lehet vitatható, de a kor szellemében teljesen logikus volt. És egy dolgot biztosan megmutat, a tudományos díjak nem mindig a tudomány belső logikáját követik. Néha stratégiai, emberi és történelmi tényezők is beleszólnak, és ez nem teszi őket kevésbé értékessé, csak emberibbé. Kik és hogyan kaptak elismerést a Nobel-díj helyett? Ha a matematika nem kapott helyet Alfred Nobel végrendeletében, akkor jogosan merül fel a kérdés, mi történt azóta a matematikusokkal? Hát ők nem érdemelnek díjat. Elég csak körbenézni a világban, és rögtön látszik, a tudományos közösség nem hagyta magára a matematikát. Sőt, idővel olyan díjak születtek, amelyek ugyan nem Nobel-díjak, de sok tekintetben hasonló rangot képviselnek. Néha még különlegesebbet is. Kezdjük a legismertebbel, a Fields-éremmel. Ezt a díjat gyakran nevezik a matematika Nobel-díjának, bár több fontos különbség is van köztük. Az első és legszembetűnőbb az, hogy a Fields-éremet csak 4 évente adják át, és kizárólag 40 év alatti matematikusok kaphatják meg. A díjat 1937-ben alapították, egy John Charles Fields nevű kanadai matematikus kezdeményezésére, és a célja nem csak az elismerés, hanem a fiatal tehetségek ösztönzése. Olyan ez, mint a tudományos világ fiatal aranylabdája. A Fields-érem nem pénzdíjban erős, a Nobel több millió koronás jutalmához képest csak jelképes összeg jár, de presztízsben hatalmasat nyom a latban. Szinte garancia arra, hogy a díjazott karrierje új szintre lép. És ami még fontosabb, ez az érem ténylegesen a tiszta elméleti matematikai zsenialitást díjazza. Nem a gyakorlati hasznot, nem az ipari alkalmazást, hanem a puszta gondolati mélységet. Egyfajta tudományos művészdíj. És most jön a jó hír, magyar matematikus is nyert már Fields-érmet. 1982-ben Lovász László munkásságát ismerték el, később pedig Várkonyi Péter is bekerült a díjazottak közé a geometria területén végzett úttörő kutatásaiért. Ez nem csak személyes siker, hanem nemzeti büszkeség is. Mert hiába nincs matematikai Nobel, a világ mégis értékeli a magyar szürke állományt, de itt még nincs vége.
A 2000-es években, hogy betöltsék a matematikai Nobel-díj hiányát, létrejött egy új díj, az úgynevezett Abel-díj. Ezt a Norvég Tudományos Akadémia alapította, és az a célja, hogy teljes életművet ismerjen el, szemben a Fields-éremmel, ami fiataloknak szól. Itt nincs életkori korlát, és a pénzdíj is jelentős, több 100 000 euró. Ha úgy tetszik, ez a matematikai Nobel felnőtteknek. Az Abel-díj neve a híres norvég matematikusról, Niels Henrik Abelről kapta a nevét, aki tragikusan fiatalon hunyt el, de zseniális eredményei örökre beírták magukat a matematika történetébe. Ez a díj olyan matematikusokat ismeri el, akik évtizedeken át formálták a tudományágat, nem csak egyetlen eredményükkel, hanem teljes pályafutásukkal. És ha még ez sem lenne elég. Létezik még a Breakthrough Prize in Mathematics is, egy újabb amerikai alapítású díj, amely hatalmas pénzjutalommal jár, néha még a Nobel-díjat is haladja anyagi értelemben. Ez a díj kifejezetten a nagy közönség figyelmét is fel akarja kelteni, színes, hollywoodi stílusú gálákkal és média megjelenéssel. Egyfajta modern szupersztár státuszt ad a matematika hőseinek. Szóval, ha valaki még mindig azt hiszi, hogy a matematika el van hanyagolva, az valószínűleg nem figyelt eléggé. A matematikusok nem maradtak díj nélkül, csak máshol és máshogy kapták meg azt, amit megérdemelnek. És ez talán még izgalmasabbá is teszi a történetüket, mert ők nem azért lettek híresek, mert valaki végrendeletben rögzítette a nevüket, hanem azért, mert a világ kénytelen volt új díjakat kitalálni, hogy méltóképpen elismerje a munkájukat. Érdemes történelmi legendákat kritikusan kezelni. Az emberi elme imád történeteket, sőt, gyakran jobban kedveli őket, mint a száraz, tényekkel teli magyarázatokat. Egy jó legenda, főleg ha van benne szerelem, árulás és bosszú, könnyen megragad. Gondoljunk csak bele, sokkal izgalmasabb azt hallani, hogy Alfred Nobel kihagyta a matematikát a díjai közül, mert egy matematikus elszerette a feleségét, mint azt, hogy egyszerűen nem látta benne a közvetlen társadalmi hasznot. Az egyik egy hollywoodi dráma, a másik egy pénzügyi és világnézeti döntés. De vajon melyik a hiteles? A valóság az, hogy a történelem tele van ilyen színes, de hamis mitoszokkal, amik aztán mélyen beivódnak a köztudatba. És nem csak a Nobel-díj esetében. Például sokan máig azt hiszik, hogy Newtonnak tényleg egy alma esett a fejére, amikor felfedezte a gravitáció törvényét, holott az alma története inkább egy metafora, mint valódi esemény. Ugyanígy sokan gondolják, hogy Einstein megbukott matematikából, pedig valójában mindig is kiváló volt benne. A mítosz tehát nem csak szórakoztat, hanem torzít is. Ezért olyan fontos megtanulnunk forráskritikusan gondolkodni, vagyis nem elhinni elsőre, amit hallunk, még ha tetszetős is. Mert a józanész és a történeti tények gyakran egészen más irányba mutatnak, mint a népszerű szóbeszéd. Ez nem csak a tudományos múlt megértése szempontjából fontos, hanem a jelenkori világban is, ahol információ és dezinformáció néha kéz a kézben jár. A Nobel-díj körüli legenda is éppen ilyen tanmese. Eleinte egy ártatlan találgatás volt, vajon miért nincs matematikai díj? Aztán jött egy szenzációhajhász magyarázat, biztos a felesége miatt. És mire észrevettük volna, már történelemórán tanították, vagy épp egyetemi előadáson is megemlítették. Pedig ha csak egy pillanatra belegondolunk, már is szétesik. Nobel soha nem nősült meg. Nincs semmi bizonyíték konfliktusra Mittag Lefflerrel. A végrendelet módosításai pedig pénzügyi racionalitásból történtek, nem érzelmi indíttatásból. A tudomány egyik legfontosabb erénye éppen az, hogy megmeri kérdőjelezni a megszokott narratívákat. Nem azért, hogy romboljon, hanem hogy pontosítson. Hogy a mese helyett a valóságot keresse, még akkor is, ha az kevésbé csillog. És ez nem hűvös, unalmas racionalitást jelent, hanem épp az ellenkezőjét. Egy mélyebb, sokszor sokkal lenyűgözőbb igazságot. Mert mi lehet izgalmasabb annál, mint amikor kiderül, hogy a világ nem úgy működik, ahogy elsőre gondoltuk? Egy legenda megcáfolása nem rombolás, hanem újjáépítés pontosabb alapokon. És a történelem iránti tisztelet nem azt jelenti, hogy minden szép történetet elhiszünk, hanem hogy hajlandóak vagyunk utána nézni, mikor és hogyan születtek ezek a történetek. Így válunk nem csak jobb történetmesélőkké, hanem jobb hallgatókká és gondolkodókká is.
A Nobel-díj története tehát nem csak a díjakról szól, hanem arról is, hogyan alakulnak ki mítoszok, hogyan öröklődnek generációkon át, és hogyan kell velük bánni, ha valódi tudásra vágyunk. Mert a tudományos kíváncsiság nem áll meg ott, hogy elhiszem, amit hallok, hanem ott kezdődik, hogy megnézem, igaz-e. Mit tanulhatunk ebből ma a tudomány és az emberi döntések kapcsolatáról? A matematika Nobel-díj nélküli sorsa elsőre talán csak egy tudománytörténeti érdekességnek tűnik, egy különös lábjegyzetnek a nagy felfedezések könyvében. De ha egy kicsit mélyebbre ásunk, valójában sokat mond el arról, hogyan működik az ember a tudomány világában. Mert a tudomány nem vákuumban születik. Nem steril laborokban élő géniuszok találják fel, hanem húsvér emberek a saját érzéseikkel, világlátásukkal, félelmeikkel és reményeikkel. Alfred Nobel példája erre tökéletes. Egy ember, aki technológiai forradalmat indított el a dinamit feltalálásával, majd egy életre szembesült annak erkölcsi következményeivel. Aki vagyonát nem fényűzésre, hanem a jövő szolgálatára akarta fordítani. És aki a saját hite, tapasztalatai és preferenciái alapján meghúzta a vonalat. Eddig tart a díjazás, és nem tovább. Nem azért, mert kizárt másokat, hanem mert valamit képviselni akart. Ez rávilágít arra, hogy még a legnagyobb tudományos rendszerek mögött is emberek állnak. Emberek, akik döntéseket hoznak, néha jól, néha hiányosan. És ez nem hiba a rendszerben. Ez maga a rendszer. A Nobel-díjak nem a tökéletes tudományos igazságosság megtestesítői, hanem egy ember víziójának öröksége. És ahogy az ember változik, úgy változik a tudományos világ is. Új díjak születnek, új értékek kerülnek előtérbe, új kérdések merülnek fel. Ezért fontos megérteni, a tudomány nem csak tényekből áll, hanem döntésekből is, arról, hogy mit kutatunk, mit tartunk értékesnek, mit emelünk ki és mit hagyunk figyelmen kívül. Ezek a döntések pedig gyakran nem a laboratóriumokban, hanem az emberi gondolkodás mélyén születnek. És itt jön a történet leginspirálóbb része. Hiába nem alapított Nobel-díjat a matematikának, a világ nem feledkezett meg róla. A tudomány megtalálta a maga útját. A Fields-érem, az Abel-díj és más elismerések azt mutatják, hogy a matematika nem szorul rá a Nobel-díj fényére, mert saját fénye van. Olyan, ami belülről világít. Ez a fajta igazságtétel nem a végrendeletekben, hanem az új generációk kíváncsiságában és teljesítményében születik meg. Végül tehát a történet nem a hiányról, hanem az alkalmazkodásról szól. Arról, hogy a tudomány mindig megtalálja az utat, még akkor is, ha egy ikonikus ajtó zárva marad. A kérdés nem az, hogy ki mit hagyott ki, hanem az, hogy mi mit tudunk hozzátenni. És ez már nem Nobel döntése, hanem a miénk. A tiéd, az enyém, mindannyiunké, akik hiszünk abban, hogy a világ megérthető, és hogy a tudás nem csak hatalom, hanem felelősség is. Szóval, ha legközelebb hallasz egy mítoszt, egy történetet, vagy akár egy igazságtalanságot a tudományvilágából, ne csak legyints, gondolkodj el rajta. Kérdezz rá, mert lehet, hogy épp ott kezdődik a te saját tudományos kalandod. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kis történelmi és tudományos kalandozásban. Remélem, sikerült nem csak tisztázni egy régóta keringő legendát, hanem kicsit közelebb is hozni azt a világot, ahol a tudomány nem csak képletek és laborok halmaza, hanem emberi döntések, szenvedélyek és értékrendek lenyomata. Ha van véleményed, kérdésed, vagy csak megosztanád, hogy te mit gondolsz erről az egész, miért nincs matematikai Nobel-díj témáról. Kommentelj bátran, beszélgessünk róla. Egy jó gondolat épp úgy inspirálhat másokat, mint egy jól időzített Nobel-díj. Ha támogatni szeretnéd a csatornát, lehetőség van csatornatagságra is, ez nem kötelező, de sokat jelent nekem, és segít abban, hogy még több hasonló tartalom készülhessen. Ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted meg, és nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy értesítést kapj az új epizódokról. És ha érdekelnek további témák a tudomány világából, legyen az fizika, történelem, mesterséges intelligencia vagy akár evolúció, nézz körül a többi videó között is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.